hagyományos magyar tejelő állatok, mint a kecske, a magyar szürkemarha és a magyar tarka, főként A2 kazein tartalmazó tejet adnak. Az A2 kazein sokak számára könnyebben emészthető, és ezért kevesebb emésztési problémát okozhat. Ezzel szemben a külföldről behozott Holstein Friese-tejának teje inkább A1 kazein tartalmaz, ami egyeseknél nehezebben emészthető, és gyomor vagy emésztési érzékenységek is kiválthat. Ez a különbség az oka annak, hogy sokan jobban kedvelik az A2 kazein tartalmazó tejeket, mert ezek kíméletesebbek az emésztőrendszerhez. Persze. Összefoglalom. Szóval a legtöbb boltban, ahol általánosan be lehet szerezni a tejet, jellemzően a Holstein Friese tehenektől származó, inkább A1 kazein tartalmazó tejeket találsz. Ha viszont olyan tejet keresel, ami magyar szürkemarhától, magyar tarkától vagy kecskétől származik, és így A2 kazein tartalmaz, akkor ehhez általában valamilyen speciális boltba vagy termelői forráshoz kell fordulni. Magyarország az én csendes szép hazám, oda vágyik az én szívem igaz.